Kóspalag településen vagyunk jelenleg, ez Budapesttől 50 kilométerre található, mintegy 750 főt számláló kis település, a Börzsöny északi részén egy kis medence táji jelleggel. A település jellegzetessége az pont abból adódik, hogy az erdők körülölelik, a Duna-Ipoly Nemzeti Park területe körbehatárolja, és ez a természet közeliség adja az egyik milliójét, ami mind megjelenik az épített örökségében, mind pedig a közösségében. Amikor megválasztottak 2019-ben, akkor úgy voltam vele, hogy meg kellene próbálni nem csak a népszerűségi oldalát képviselni a szakmának, hanem tényleg a szakmaiságát, a minőségi oldalát is mögé tenni a munkának. Úgyhogy egy képviselőtestülettel akkor úgy döntöttünk, hogy mindenképp felvértezzük magunkat szakemberekkel. Így került egyébként hozzánk Robogány Andrea is, aki most a főépítész asszonyunk, és nagyon örülünk neki, hogy vele tudunk együtt dolgozni, de több más szakembert is sikerült behívni a közös munkába, és amilyen épületeket látunk, vagy amiket megvalósítottunk, azokban hát vaskosan benne vannak ezek a szakembereink. 2020 óta vagyok itt főépítész, a szopolyai polgármester asszonytól jött a hír, hogy Kóspalagra főépítészt keresnek, és János kollégám, aki ott főépítész, kérdezett rá, hogy elvállalnám-e, és elvállaltam. És így kerültem ide 2020 nyarán. Az első feladatom a piac, egy termelői piac építése, illetve tervezése volt. Ez rögtön a kinevezésem után, novemberben kiírtak egy termelői piac pályázatot, országos pályázatot. Attila fölhívott, hogy 2 hét múlva pályázat leadás, tessék gyorsan megtervezni a piacot. És hát még programunk sem volt, azt hiszem, ha jól emlékszem. Közben alakult ki, hogy mit is akarunk belerakni, milyen funkciókat. És így aztán elkészült végül is a pályázat, és ez az első épület, amit Kóspalagon megépült az én terveim alapján. Először is az épület egyik része egy fedett nyitott piactér, egy kemencével. A másik része pedig egy zárt tér, ahol a helyi termékeket, illetve helyi alapanyagból készült ételeket árulnak majd étteremként, és hozzá kapcsolódik egy konyha, meg a piac üzemeltetését szolgáló kis helység. És a kettőt összekötik a mosdók. Tornácos épületek abszolút jellemzőek, mert itt eredetileg ilyen palócházak voltak, oromfalas, hosszú házak, tornáccal vagy lopott tornáccal. Ez a hagyományos építkezés. Itt ebből sajnos már nem sok látszik manapság. Abszolút próbáltam olyan anyagokat használni, ami helyi, tehát a kő, meg a fa, ugye az alapvető 2 anyag az épületen, meg a cserépfedés. Ez itt a falu kapuja végül is, itt ér be az út a faluba, és ez egy óriási ilyen telken áll ez az épület, ez egy önkormányzati telek, erdős, füves, fás terület, és azt gondoltam, hogy ebből egy ilyen kis karét, vagy egy ilyen kis teret hasítsunk ki, ami a piac elé kerül, vagy hogy a piacnak legyen egy tere. Itt ér be a faluba a közút, másrésztől az épület háta mögött indul az országos kéktúra, illetve a Mária út útvonala. Tehát egy ilyen csomópontban fekszik az épület. A 2 oromfalat próbáltam úgy elhelyezni, illetve a 2 épület tömeget, hogy a 2 oromfal az egyik a falu felé, a Kossuth Lajos utcára nézzen, a másik pedig a bevezető út fele forduljon. Ami most épül, az a polgármesteri hivatal épülete, aminek energetikai felújítását kezdtük el. Ez egy helyi védett épület. Próbáltuk úgy a felújítást megtervezni, hogy a külső homlokzatai az épületnek ne változzanak. Akkor egy ilyen kisebb munka a kőkeresztérnek a kialakítása, burkolati terve, meg a tér kialakítása, a sportöltöző felújítása, a ravatalozó felújítás, és még készül majd a kocsma, illetve hangyaház épülete, és a gyümölcsfeldolgozó épülete. Ezek még tervezés alatt állnak. A Szent István úton
Az óvoda melletti telket vette meg az önkormányzat azért, hogy egy mini bölcsödét létesítsen rajta. A mini bölcsöde telkén egykor állt egy szatócs volt, amiről megvannak a régi képeslapjaink, az 1920-ból származó képeslap, és látszik, hogy ez két épület volt, egy hosszú ház, amiben valószínűleg laktak a boltosok, és a másik a bolt épülete, ami egy merőleges, az utcával párhuzamos gerincű épületecske. És amikor terveztem ezt a bölcsödét, akkor próbáltam ezt visszaadni a tömegével. Az egyik részében, a hosszú részében van a foglalkoztató és a hozzá kapcsolódó helységek, a melegítőkonyha, a gyerekmosdó, stb. Utána jön a bejárati rész, ami egy nagy üvegezett tér, és utána pedig az utcával párhuzamos rész, ami a személyzeti funkcióknak ad helyet. Az egy fontos dolog szerintem, hogy itt működik egy olyan intézmény, mint hogy Kóspallagi Biokert, ami az óvoda mögötti telken, illetve később majd a bölcsöde mögötti telken is termel gyümölcsöt, zöldséget, és az óvoda épülete mögött most áll egy elhagyott konyhaépület, amit nem használnak semmire, és ezt szeretnénk átalakítani gyümölcs- és zöldségfeldolgozóvá, hogy a termelt termékeket itt tartósítani is tudják egyből. A másik ilyen gazdaságfejlesztő funkcióval ellátott épület, az pedig a kocsma felújítása lesz, a kocsmaépület felújítása lesz, aminek az első épületét fölújítjuk, és hátrafelé pedig bővítjük raktárakkal, hűtőkamrákkal, feldolgozó résszel, a tetőtérbe pedig öltözőkkel, irodákkal. Én azt gondolom, hogy 3 alappillért lehet megfogalmazni, ami mondjuk húzó ereje lehet a településnek. Ez az egyik nyilván a helyi identitásra, helyi tudásra építő közösség. Mondhatnám azt is, hogy ez egy idézet Kemény Berci bácsitól, hogy nem a népesség megtartó képességre van szükség, hanem a képesség megtartó népességre. Úgyhogy ez egy ilyen elsődleges pillér, amit szempontnak veszünk. A másik az ökoturizmus, vagy a szelíd turizmus, tehát hogy adott a táj, adott a környezet, adott ez a település és a múltja. Nyilván ide nem szabad tömegturizmust hoznunk, úgyhogy a másik ilyen az ökoturizmus, mint kitörési lehetőség, és a harmadik az pedig különféle programjaink, vagy próbálunk színes programokkal egy megváltozott társadalmi helyzetben lehetőséget kínálni sokak számára.